Sziasztok, folytatjuk utunkat még inkább a történelemben. Ez ott a 6. László és Ulászlóról lesz szó. Ők nem hiába csak ketten vannak ebben a kötetben, mert ki fognak tenni bőven ketten egy ilyen nagy, vagy egy egész kötetet. Róluk van mit mesélni. És hát itt is Kisbéri Miklós fogunk kalauzolni továbbiakban is. László egy erőszó, ami gyakorlatilag mindig összefoglalja egy kicsit az előző könyveket, vagy még akár a régebbieket is a kapocsolom a kettő-három könyv között, és előrevetíti az elkönyvben olvasottak egy minimális részét csak. Sajnálható, megint látunk egy kis korszellem leírást, nagyon jó képek vannak újfent, nem szeretem, ennyire szép van megvalósítva ez a könyv. Aztán láthatunk érdekességek, források rovatát, úgymond. Látjuk, hogy színre lép színű epizód, vagy a fejezet, bocsánat, epizód, ezen a sorozatról beszélünk. Már olyan szempont, hogy nem film vagy tévésorozatról, aztán látható, hogy vajon mi történetett Ulászlóval, fejezet az egy nagyon érdekes kis rész. Aztán itt van Ulászló után, mi lehetett Hunyadi János kormányzósága is, ugye benne van a könyvben és a történelmünkben. Aztán látható, hogy ki volt harmadik Frigyes. Aztán igen, itt látható, hogy 5. László idejében Magyarország, mi is volt a helyzet. Láttuk királyok egymás között, tehát különböző ilyen ceremoniális dolgok, és egyébként benne vannak ilyen megegyezés, egyezkedések és sorolat, nem. Milyen ember is volt közel 5. László, egy eléggé hosszú részletes érdekesség volt. Aztán tanuljunk magyarul, ez is egy vicces kis rész lesz. Világhol itt a szultán és a magyarok, jön a török. Ez sajnos egy eléggé sajnálatos esemény. Hát ugye ez is része volt a történelmünknek. Már elértünk idáig ebben a könyvsorozatban. Itt egyre több kép és bizonyíték lesz majd, illetve emlék, akár ebből a korból festmény és sorolhatnám. Cille és a Hunyadiak véres leszámolások fejezete. Meghalt a cselszövő. Ugye, és külkereskedelem, tehát megint láthatunk egy kis ilyen idéző, sokak számára akár nem olyan fontos elmeket is, külkereskedelem például, Kapisztra János csodája és sorolhatnám. Tehát egy kis hétköznapi és érdekesség elem az mindig van ezekben a könyvekben. Jajpá, itt lesz tó, futak, temploma, szép templom, korabeli pletykák, van itt bőven olvasni való. Ebben a kötetben, és szintén 600 forint, szintén csak azt tudom mondani, hogy vegyétek, és olvassátok. Hát ugye szokásos leírás, fejezet. Hát, ezt is szerezzétek be, és egy igazán érdekes darabja ennek a könyvsorozatnak. Úgy tudom, tőletek, sziasztok!